Sziasztok, jó estét! Tihany Györgyök az Ágaktétától, és arra gondoltam, hogy most egy robotporszívós videót fogok nektek készíteni, aminek az a propója nagyon egyszerű, hogy vettem egy robotporszívót. Fogok beszélni a típusról, meg a gyártóról, de ez nem azt jelenti, hogy bármilyen pénzt vagy bármit kapok ettől a gyártótól, csak egyszerűen a árteljesítménybe erre esett a választásom. Nézzük is meg, hogy milyen porszívóról volt szó. Ugye ez a Dreamy L40 Pro Ultra. Ez egy ugye kínai gyártmányú robotporszívó. Azért döntöttem úgy, vagy döntöttünk úgy ugye a feleségemmel, hogy veszünk egy robotporszívót, mert hát egy nagyobb lakásba költöztünk, aminek azért a tisztántartása az elég komoly időt vesz el, és egy sokat néztem videókat a robotporszívókról, hogy azért ebben lehet spórolni időt, amit a takarítással teszünk. És aztán ezek közül ugye nem akartam nagyon olcsó robotporszívót venni, meg nem akartam feltétlenül ez 1 milliós kategóriába se vásárolni, tehát egy ilyen középkategóriás robotporszívóban gondolkodtam. Azért esett a Dreamy L40S Pro-ra a választásról, mert árteljesítményben ez egy ilyen középkategóriás 280 000 körül van. Tudtam volna venni az X40 Ultrát, ami egy ilyen prémiumabb, viszont ott sok ilyen olyan kommentet olvastam webshopokban, hogy a kiérkezett eszköz az nem működött jól, vagy egyáltalán nem működött, ezért inkább egy kicsivel olcsóbb, de több pozitív visszajelzéssel rendelkező porszívóra esett a választásom. Vagy mindjárt áttérünk, lesz unboxing videó, meg működés közben, meg az applikációról is fogok nektek mutatni. Először is nézzük meg, hogy mit tud, ugye ez a porszívó. Ugye, ami érdekes, hogy 5200 mAh-es aksia van, 19.000 Pascal szívóerőt tud, hát ez egy átlagos porszívónak felel meg. Persze vannak most már olyan root porszívók elektromosak, amik azért ennél ilyen 25 000 körül tudnak, de ugye azt a kezünkkel kell tologatni, ő meg magától megy, és eddig közvetlenül ugye a padlón van. A tapasztalataim alapján nagyon szépen porszívóz. Van kis felmosó pamacsa is, és körülbelül nekünk a 60 négyzetméterünket olyan 1 óra, csak egy óra alatt porszívózta föl. Erről is majd lesz a videó későbbi részében mutatok dolgokat. Van 2 macskánk, ugye ez is fontos szempont volt, hogy az állatokat ki tudja kerülni és ne okozzon neki gondot, különben a feltérképezésnél például megismerte az ágyat, vagy megismerte az étkező asztalt, és amikor takarítás volt, akkor egyáltalán nem okozott neki gondot. A macskáknak van ilyen szürke játékegere, ezen átment a dolog, de hogyha ilyen nagyobb olyan tárgy van, akkor azt bejelöli, meg ki is kerüli, hogyha találkozik vele. Szőnyegeket is automatikusan felismerte, és nem akar felmosni a szőnyegen, hanem ott ugye csak porszívózott a padlón, ott ugye a kis pamacsaival tisztogatta. A porszívó porzsákos, de igazából AliExpress-ről, Temu-ról igen olcsón lehet porzsákot vagy cserealkatrészeket vásárolni. Amit még nem találtam meg, ez a speckó mosószer, ami van, hogy azt hol lehet olcsón megvenni, mert azért hazai boltokban drágább, mint hogyha ugye Kínából rendelni meg az ember. Szálljunk is, nézzük meg a videót az unboxingról, meg az összerakásról, meg a beüzemelésről. Kezdjünk!
most egy gondoltam, az összeszerelésről is mutatok. Ugye ez egy ilyen mágneses alja van a kis felmosó pamacsnak, és ezt így be lehet pattintani a porszívóba. Gyorsan gondolom megmutatom az Installation Guide-ot. Kicsit fordítunk rajta, hogy jobban lássátok. Tehát az már megvan, hogy betettük a falhoz és bedugtuk. Utána ugye a rámpát be kell tenni a helyére, és akkor utána most jön a porszívónak a beüzemelése, itt tartunk most. Rátettem a kis pamacsokat, de úgy látom, hogy előtte még ott valamit le kell, a protection-t, aha, látom. Ha itt megnézitek, ezt ki kell szedni, ezt mindjárt kiszedjük. És ezt... Na, hát itt van a helyén beszerelve a robotporszívó. Fura módon párosítani a hálózattal a dokkolóban kellett, ugyan van rajta a QR kód, de végül a leírásban azt találtam, hogy be kell tenni a dokkolóba, és a két gombot meg kell nyomni. Itt nyomva tartani, és így a dokkolóba akkor állítja be a hálózatot, fel kellett léptetni a Wi-Fi-re, és utána működött. Azt nem is tudom, hogy mutattam-e nektek, hogy ugye, sőt szerintem ugye nem, hogy itt van ugye a porzsákja, tehát ami után megcsinálta a takarítást, mert ugye egy takarítást meg is tett, akkor visszajön a dokkolóba, kitakarítja a kis pamacsokat, és kiüríti a porszívóból a port ide ebbe az acskóba, és akkor itt lehet cserélni. Most röviden bemutatom nektek, hogy hogyan kezdett takarítani, ugye most feltölti magát. Na hát el is indult, mit látszik, azért nem ment neki a macskának. Most próbál elmenni, gondolom, a macska mellett, bekapcsolta a porszívó üzemmódot, így akkor azért hallatszik is, hogy azért van hangja. És kapcsolta a söprögetős porszívózós üzemmódját. Megpróbálja elérni a sarkokat is. Ki is tud nyúlni, van ilyen kis karja. És a szoftverében majd ugye megmutatom, hogy szépen mutatja, hogy hogyan jár. Ugye megtörténik a párosítás, akkor legelőször ugye el kell küldeni a robotot ugye egy ilyen feltérképezésre. Itt ugye mutatja a lakásunknak a feltérképezés eredményét. Igazából vannak még helységek, és az erkély az nem erkély, hanem egy konyha, csak oda ugye nem tudott bemenni, mert nagyon magas a küszöb. És akkor itt mutatja, hogy hol mik találhatók, és akár ugye külön jelölni egy részt, amit takarítson, de akár ugye egy teljes lakástakarítást is meg lehet csinálni. Itt vannak még mondom helységek, amik ajtóval le vannak zárva, ezért azt nem mutatta. A feltérképezés után ugye be lehet állítani a takarítást. Egy ilyen kis videó miatt csak egy minimálisat takarítottam bele, de előtte már kitakarítottam a lakást. Ha végig takarítja, akkor különben végig mutatja, tehát berajzolja, hogy milyen útvonalon ment és merre járt, tehát tulajdonképpen tudjuk ellenőrizni a porszívónak a munkáját. Az állatokat megismeri, itt látszik, hogy mikor elindítottam, hogy videót csináljak róla, akkor a macska ott ült a porszívóval szembe, és be is jelölte, hogy ott bizony egy macska van.
Hát persze a macska azért ez nem fogja az egész napját ott tölteni, de alapvetően porszívózás közben, ha találkozik állattal, akkor az látszik és jelöli, de nem történik semmi, kikerüli az állatot, hogyha nagyon beszél a sokba, akkor egyszerűen megvárja, még az állat arrébb megy. Tehát tök jól működött. Én ez miatt egy kicsit aggódtam, mert 2 macskám is van, és akkor, hogy ugye mi fog történni, vagy hogyan fognak a macskák viszonyulni a porszívóhoz, és a porszívó a macskához, és szerencsére nagyon jó. A hangját, ezt majd meghallgathatjátok, nem vészesen hangos, tehát egy kézi porszívónál lényegesen halkabb, de azért van hangja. A dokkolót ezt ki lehet kapcsolni ilyen standby módba, érdemes is, mert van egy ilyen alapzúgása, azért, hogyha lakásban, hálószobában van, akkor azért tud zavaró lenni, de van ilyen standby módja, úgy semmilyen hangot nem ad ki magából. Akár meg lehetne nézni a kameráját. Ugye most a telefonképét megosztottam a gépen, és ezért frame-be nem tudtam a PIN kódot. Jó, a takarítást megnyomjuk, akkor elindul, még egyszer megnyomjuk, akkor ugye elkezd takarítani, hogyha még egyszer megnyomjuk, visszamegy tölteni, vagy ha külön megnyomhatjuk a töltés elkezdését. Ha tetszett a videó, remélem tetszett, akkor nyomj egy lájkot, hogyha szeretnél valami véleményt megosztani, akkor kommenteljél, és ha még nem vagy feliratkozva, és szeretnél hasonló tartalmakat, akkor iratkozz fel. Köszönöm, szép estét, sziasztok!